Tehát mit tudtok arról, hogy fényküldött? Ki az, aki fényküldött? Oké, helyes. Na, akkor még egyszer próba. Ki gondolja úgy, hogy ő fényküldött? Ki gondolja úgy, hogy nem fényküldött? Nagyszerű, szuper! Na most, akkor tisztában vagyunk ezzel a dologgal, hogy lehet úgy is hívni a fényküldöttet, hogy fényküldött, de úgy is lehet, hogy fénymunkás. És mindegy ebből a szempontból. Jó? Tehát van, aki így nevezi, van, aki úgy nevezi. Na nézzük akkor, hogy az emberek azon csoportja, akik jelen földi életüket a bolygó és az emberiség megsegítésére szentelik. Nem áldozatot hoznak, mert nem annak érzik, amit tesznek. Sokkal inkább belső késztetés révén indulnak el. Van, aki előbb, van, aki utóbb. Egy olyan úton, amin aztán már nem lehet megállni. Amiről nem tudnak visszafordulni. De a fényküldöttek nem is akarnak. Hiszen ha ráébrednek, hogy egyszerűen csak, vagy csak egyszerűen érzik, hogy többre hivatottak, mint az átlag, akkor már elkezdik tudatosan keresgélni a helyüket az életben. Hát volt-e az te életedben ilyen keresgélés? Gondold végig. Akadnak a fényküldöttek között olyanok, akik úgy maguktól ébredtek rá a feladatukra. De akadnak olyanok is, akik érzik, hogy tenni kell valamit. De csak ilyen homályos gondolatok vannak ebben kapcsolatban a fejükben. Mit tudom, ilyen érzések csillannak fel a szívük, lelkük mélyén. Tehát amikor az emberben van egy ilyen érzés, hogy nem jó ez a világ, valamit csak kéne tenni, tehát mikor ilyen felcsillanások vannak, akkor kellene az embernek keresni egy segítőt, aki kapcsolatot képes létesíteni az égiekkel. És közvetíteni tudja az üzeneteiteket az ébredő léleknek az életfeladatáról. Persze nem jó sokra gondolok. Vagy önmagukat ilyen spirituális tanácsadóknak kikiáltó álsegítőkre gondoljunk ilyenkor. Az ébredezők egy idő után érzik, tudják, ki az, akik nekik valóban helyes útmutatásokat tudnak nyújtani. Ugye, ha az ébredező hallgatta a megérzésére, akkor megtalálja a megfelelő személyt. Lehet, hogy csak egy utolsó megerősítésre vár a fényküldött, aki gyakran ekkor még nem is tudja magáról, hogy ő az. Nem tudja, hogy ő jó úton jár. De ha rájön arra, hogy jó úton jár, akkor kezd el szárnyalni. És elkezdi tenni a dolgát. Mert úgy érzi, hogy neki tennie kell a dolgát. Mert ugye a fényküldött maga sem érti azt, hogy is működik ez az egész, de mégis halad előre, mint akár egy buldózer. Ugye, hogy indul ez az út? Hát a fényküldött útja úgy indul, hogy ő maga is tanul. Tanul a tanítóktól, tanul az életből, tanfolyamokon részt vesz, tanul különböző irodalmakból. Sok esetben ugye gyógyítóvá válnak, vagy tanítóvá, segítővé válnak, és szinte észrevétlenül átalakul az ilyen személy élete. Boldogabb, kiegyensúlyozottabb lesz.
És ezt kezdi sugározni a környezete felé. Először szűkebb, majd tágabb környezetében is beindulnak általa a pozitív változások. De ne gondold azt, hogy a fényküldöttek valamiféle különleges kiváltságokkal születtek, és ezáltal különleges kiváltságokkal bíró személyek lennének. Hát a fényküldött az ugyanolyan egyszerű embernek néz ki, mint bárki más. A fényküldöttek is élik a mindennapi életüket, vannak problémáik, vannak küzdelmeik. Időnként a fényküldöttek is elkeserednek. Ha természetesen akkor, ha nem úgy mennek a dolgok, ahogy elképzelték őket. De ugye az a különbség, hogy nincsenek egyedül. Mert mindig van mellettük, éppen ott, és éppen akkor, amikor kell, egy másik ember, aki nem hagyja, hogy letérjen a helyes útról. Amit ő saját magának választott természetesen. De hogyha jobban megnézzük ezt, nem lehet, hogy ez talán az égiek segítsége? Tehát a fényküldöttéknél is van olyan, hogy egyszer lent, egyszer fent. De mindig előre tekintve kell a fényküldöttnek élni az életét, és úgy cselekedni, mert akkor tud kimenni abból a lent létből. A fényküldöttnek már az is öröm, ha egyetlen ember életében pozitív változásokat tud létrehozni. Tehát én figyeltem a bizonyítványosztónál, diplomaosztónál, azokat az embereket, akik itt kint beszéltek. És figyeltem, hogy egyesek mit mondtak. És figyeltem, hogy azért voltam olyan is, aki olyan dolgokat mondott, amire a csapatnak a vezetője, az ő vezetője, amelyik csapatban ő benne van, olyankor tudta azt mondani, na ezért érdemes élni. Emlékeztek ilyenre? Tehát itt voltak ilyen emberek a színpadon, akik ilyeneket mondtak. Amit öröm volt hallgatni csapatvezetőként. Gondold végig te csapatvezetőként. Szóval a fényküldöttek hatással vannak az emberek életére, és ha egy folyamat elindul, akkor nincs megállás. Akkor ez az élet egyre jobbá és jobbá tud válni, nem csak a saját élete a fényküldöttnek, hanem a környezetében lévő emberek élete is egyre jobbá és jobbá tud válni. És egy érdekes dolog, hogy a fényküldöttek egy előbb-utóbb egymásra találnak. Megérzik egymásban a tüzet, a lelkesedést, a segíteni akarást. És ugye van a fényküldöttekben egy ilyen belső késztetés, hát nem csak ugye a családjával kapcsolatos fejlődéssel kapcsolatban, illetve hogy minden körülötte lévő családtag, mit tudom én, egészséges legyen az életében, hanem ugye az élőlényekkel kapcsolatban is van egy ilyen belső késztetés, hogy az is számít, hogy az emberek hogy élik az életüket, vagy az élőlények, az állatok, a növények hogy élik az életüket, hogy ők is egészségesen, vagy azok is egészségesen tudják leélni a idézőjelbe életüket, amit megadatott a számukra. Tehát egyre inkább csoportosulásokat hoznak létre a fényküldöttek, hogy
egy ügyért cselekedjenek, együtt cselekedjenek, ha kell. Természetesen a részfeladatok az nem biztos, hogy teljesen azonos, amire ki kihivatott, de mindenki a csoporton belül meg tudja találni a saját helyét. És itt ne valami szektásodásra gondoljatok természetesen, tehát szó sincs erről. Ha egy fényküldött csoport, tehát fényküldött csoport, mint a miénk, munkájában valaki részt vesz, akkor az kizárólag saját akaratából teszi. És nem azért, mert valaki kényszeríti rá, hanem egyszerűen örömmel teszi. És ugye nem csak a fényküldöttek esetében, de minden, az élet minden területén, ugye tudjuk jól azt, hogy az összefogás, az hatványozott eredményt hoz létre. És mindent igazából csak az összefogás menthet meg. Ezért szükségszerű a fényküldöttek egymásra találása. És természetesen közös munkálkodása a jövőért, a felemelkedésért. Ugye olyan időszakot élünk, ahol az idő, mintha úgy tűnne, felgyorsult volna az idő múlása. Állandó folyamatos változás van, átalakulás. És így már azok az emberek, akik ráébredtek az életfeladatukra, a még ébredező fényküldötteknek ki tudják nyitni teljesen a szemüket. És el tudják érni, hogy egyre jobban a nyíló fényküldöttek egyre jobban érezzék a belső késztetést, hogy nekik is dolguk van, és tegyék a dolgukat, amiért leszülettek közénk. Ugye ezt én már régen tanítom, hogy nem véletlen, hogy az elmúlt időszakokban olyan hirtelen megnőtt a népesség. És gondolj bele, hányszorosára nőtt mondjuk az elmúlt 150 évben a népesség a bolygón. Hát hol volt előtte az a rengeteg lélek? Miért? Ott tartalékolták őket? Vagy miért? Ne képzeld. Ugye te fényküldött vagy. Különben nem lennél itt. Ez tény. Ezért nem véletlen hallasz erről most tőlem. Tehát benned ez a fényküldött energia, ez ott munkálkodik. Benned van egy olyan belső érzés, hogy segíts. Hát, hogyha van valami betegséged netántán, akkor persze, ugye, amikor az ember beteg, akkor elsősorban a betegsége lefoglalja. És ha van valami betegség benned, akkor természetes dolog, hogy meg akarod magadat gyógyítani. De ha tényleg meg akarod magad gyógyítani, akkor kezd azzal a gyógyításodat, hogy szeresd magadat. Oké? Okay? Tehát kezd el sokkal nagyobb mértékben szeretni, most nem az önimádatról beszélek, hanem önmagad szeretetéről beszélek. Tehát szeresd magad úgy először, és fogadd magad úgy el, ahogy vagy, a magad valóságában, mindent úgy, ahogy van, érted? Azzal is, ami nem tetszik magadban, azzal együtt, és szeresd magadat. És akkor fogod tudni igazából szeretni igazán a környezetedben lévőket. Mert hogyha te nem forrás vagy, akkor mástól várod a forrást. Neked forrássá kell válni, szeretett forrássá, és ha magadat nem szereted, akkor hogy tudsz szeretett forrás lenni? Tehát neked kell egy olyan személyé válni,
aki kellően szeretve önmagát, a szeretet forrása tud lenni a környezetében. Világos ez? Ha szeretet forrás vagy, akkor tudod igazából az embereket te is szeretni. Illetve nem csak az emberekről van szó, állatokról, növényekről, környezetünkről. És akkor tudunk munkálkodni, hogyha kellően szeretjük magunkat. Ha nem szeretjük kellően magunkat, akkor vannak a betegségeink. Persze, olyan dolgokat fogsz tenni, amit eddig nem tettél. De ez nem baj, ez nagyon jó. Ez egy különleges dolog. És nem is legtöbb fényküldött nem is érti kezdetben, hogy miért teszi azt, amit tesz. Tedd azt, ami számodra fontos. Oké, tehát ami tényleg segíti a bolygót. Nyilván a legnagyobb hatással a bolygó életére az embernek van. Ha az ember nem úgy működik, ahogy kell, a tömegek nem úgy működnek, ahogy kell, akkor az ember képes leginkább az élőhelyét tönkretenni. Tehát ezért én úgy gondolom, hogy első és legfontosabb az emberek jobbá tétele. Mert az emberek jobbá válnak, akkor a környezetük is jobbá válik. Tehát akkor elkezd az ember úgy működni, hogy nem feléli a környezetét, hanem felépíti a környezetét. Tehát valószínűleg már tanultad fényküldöttként, hogy hogyan csendesedj egy kicsit el, hogyan meditálj. És ha valamilyen olyan kérdés van, ami benned, amire ugye szeretnél választ, akkor ebben az elcsendesedésben, meditálásban meg fogod kapni a választ. De ne sürgesd a választ. Mert a válasz akkor érkezik meg, amikor valóban felkészült, vagy a válaszra. Amikor tényleg be tudod teljesíteni az életküldetésedet. Tehát amikor felkészült lettél, akkor fogod tudni igazán, hogy mi is a dolgod. Tehát lehet, hogy ez onnan fog elindulni, hogy lesz egy gondolatod, vagy egy élethelyzeted, vagy akár egy találkozásod valakivel, amely megmutatja azt, hogy na most itt van az indulás. De a neked ugye helyes utad van. Tehát fényküldöttként helyes úton tudsz járni. Csak rá kell lépni fényküldöttként a segítés ösvényére. Ez a te utad, amit csak te tudsz bejárni, te tudsz végigmenni rajta. Tehát a valódi élet akkor kezdődik, ha az ember rálép erre az útra. Mert ettől tudsz igazából boldog lenni, mert ezért születtél le. Nem másért. Kik a fényküldöttek? Azok, akik születésük előtt önként vállalták, hogy segítenek a bolygónak. És a lakóinak természetesen. Kigyógyulni a félelemből. Tehát az emberiség legnagyobb problémája a félelem. Tehát az embereket ki kell gyógyítani ebből a félelemből. És te ezért születtél le, hogy ezt megcsináld. Tehát önként vállaltad, hogy ebben segítesz.
kigyógyítani az embereket a félelemből és annak következményeiből, mert komoly következményeket okoz a félelem. Minden fényküldött komoly feladattal érkezett. Tehát olyan feladattal, ami egy ilyen földön túli feladat. Minden fényküldöttnek a célja a Föld, az emberek gyógyítása, tanítása. Ez a gyógyítás érz fizikailag, mind lelkileg. Ugye onnan tudja az ember, hogy fényküldött, ha mondjuk késztetést érzel mások gyógyítására. Tehát lelki vagy testi gyógyítására. Vagy szeretnél megoldást találni a Föld szociális és környezetvédelmi problémáira. Vagy hiszel abban, hogy spirituális úton meg lehet oldani a dolgokat. Vagy voltak már ilyen misztikus tapasztalataid. Például előre megéreztél dolgokat. Vagy találkoztál mondjuk angyalszerű lényekkel. Vagy mondjuk voltak kemény élettapasztalataid, melyek valamilyen szinten összetörték az isteni tökéletességbe vetett hitedet. Vagy a világ gyógyításához első lépésként meg akarod gyógyítani a saját életedet. Vagy késztetést érzel arra, hogy a gyógyítási tapasztalataidról, mondom megint, testi és lelki gyógyítási tapasztalatokról beszélek, taníts, vagy esetleg írj másoknak. Vagy tudod, hogy egy magasabb cél érdekében vagy így, vagy itt, vagy legalábbis ez a fejedben többször megfordult már. Még ha nem is tudod pontosan, hogy mi az, vagy hogy hogyan tudnád ezt megvalósítani. Egyébként a fényküldöttek a Föld különböző tájain most kezdenek ráébredni arra, hogy miért is jöttek el a Földre. Tehát nem azért jöttek, mint a többiek. Tehát ti nem azért jöttetek, mint a többiek. Tehát nem azért jöttetek, mert lustálkodtatok. Nem azért jöttetek, mert bűnöztetek. Nem azért jöttetek, mert mulasztottatok, vagy mit tudom, lázadoztatok. Nem azért jöttetek. Hanem azért, hogy segítsetek az emberiségnek, egy más létformát megélni a jövőben. Tehát egy ilyen belső hívást hall a fényküldött, amit nem lehet figyelmen kívül hagyni. Ez a hívás emlékeztető arra, hogy itt az ideje abba hagyni az anyagi álmokkal való játszadozást, és érdemes munkához látni. Sok fényküldött fedez fel önmagában spirituális adottságokat. Mit tudom én, mondjuk szellemlényekkel való kommunikáció, vagy spirituális gyógyítás képessége, vagy egyéb más dolgok. Ezek a képességek, ezek azért vannak, mert felvállaltad őket leszületés előtt. Hogy ezt már így születtél is megvolt, vagy közbe kaptad, ez most lényegtelen ebből a szempontból, mert felvállaltad. Ezek azok a képességek, amely azt a célt szolgálják, hogy te gyógyíthasd az emberek testét vagy lelkét, segíts a Földnek, hogy emelkedjen a rezgése, segíts a lakosságnak. Itt főleg itt a kritikus helyzetekben, ami ugye itt az ezredforduló környékén van a bolygón. Egyébként, akárhogy utána nézel itt a múltra vonatkozóan,
A múltbéli proféciák jövendölték azt, hogy ez időtájt lesznek olyan személyek, nagy számban a bolygón, akik leszületnek azért, hogy az emberiséget kiszabadítsák ebből a karmikus mókuskerékből. Tudod micsoda? Az, hogy él, nem úgy éli az életét, ezért kap egy következő lehetőséget egy következő életben. Majd a következő életben megint nem úgy éli az életét, ezért kap egy következő életi lehetőséget. És állandóan az van, hogy újra születnek, újra születnek, újra születnek, és ebből az újra születési emberi körforgásból nem tudnak kimenekülni. És bezárják ugye az emberi testbe ezt a szabadnak született lelket, ami most benne van a testedben. És ez egy olyan körforgás, amiből az emberek nem tudnak kiszabadulni, és mi azért vagyunk itt, hogy az embereket kiszabadítsuk ebből a körforgásból.